Arra gondoltam, hogy minden évben megy a dühöngés, hogy a Vörösmarty téren a karácsonyi vásár milyen drága, és amúgy is a turistáknak szól, úgyhogy készítek egy alternatív listát, ami inkább nekünk helyieknek szólhat. Ja, sziasztok, Szilvi vagyok. Tartsatok velem! Akkor gyorsan fussuk le a kötelező köröket. Igen, még mindig drága, de ami még rosszabb, szerintem unalmas is. Na, haladjunk tovább. A következő programunk egy séta a Városligetben. Bevallom őszintén, sötétedés után nem nagyon szoktam errefelé sétálgatni, de nézzétek, hogy a Millennium ház és a rózsakert milyen gyönyörűen ki van világítva. Ezek a kis téliesített igluk is szerintem brutálisan hangulatosak. Azt már láttam, hogy a pavilonkertnél is használnak ilyet, de itt a zöld küllőnél is van. De mi most nem ezért jöttünk, minket másféle fények vonzottak. Akárcsak tavaly a téli szezonban, idén is van ideiglenes vidámpark a Városligetben. Na nézzük meg közelebbről. Ne várjatok klasszikus karácsonyi ájtatos hangulatot, inkább egy millennial disco vibe-ra számítsatok. A Happy Wonderland megidézi gyerekkorunk városligeti vidámparkozásait. Mi csak egy hullámvasút. A különböző játékok használatához tokeneket kell vásárolni, egy token továbbra is 1000 forint, de míg tavaly 4 tokenért tudtunk ketten hullámvasutazni, idén már 6-ra volt szükség. Jó napot kívánok! Azon ne lepődjetek meg, ha a személyzet nem mindig köszön vissza, nem beszélnek magyarul, az utazó vidámparkkal érkeztek, de nyugi, a kasszákban, ahol fizetni kell, ott tökéletes lesz a nyelvtudás. És forgunk, nézd! De csak mi? Azért forgatom magunkat. Ja! Jézusom! Csak nem borulunk le innen. Hát csak nem! Szóval, középen tudjátok forgatni a fülkét, hogy mindenre tökéletes rálátásotok legyen. A fő attrakcióknál, amilyen a hullámvasút vagy az óriás kerék, ezzel a 3000 forint per fővel számolhattok, gyerekeknek van kedvezmény. És akkor beszéljünk még a vásárrészről, mert persze az is van hozzá. Mint most már minden vásár, ez is gasztrocentrikus, de azért van egy-két műtyürke is. Nem mondom, hogy itt fogom beszerezni a karácsonyi ajándékokat, de nekem tetszett a választék. Ételekből a választék a szokásos, tudjátok, a 3300 forintos kürtös kalács, lángos, töltött káposzta, királymarcipán. Mondjuk ezek a csokiba mártott eprekezekbe jönnek. Nem olcsó buli, de szerintem nagyon jó a hangulat, úgyhogy megéri kilátogatni, január 4-ig még itt lesz a vidámpark. Szentendrét télen-nyáron imádom. Tavaly is már kilátogattam a karácsonyi vásárra, viszont akkor csak hétköznap délután tudtam jönni, azt hiszem hétfő volt, elég kihalt volt, és minden nagyon gyorsan bezárt. Nem volt nagy élmény. Viszont most egy szombat délután érkeztünk, és imádtam. A kedvencem az volt, amikor bementünk egy kis kézműves vásárra egy udvarra, és ott volt egy tábla, hogy keresd a titkos átjárót a barlangkertbe. Azt mondod, hogy itt lesz. Tényleg, keressétek meg, megéri. Hát ez nagyon cuki. Nagyon tetszett, hogy nem volt túl díszítve, hanem az égők domináltak, és a fákon ez a kis DIY hangulatú dekorok voltak. Esküszöm, nekem az is tetszik, hogy ilyen kis kopottas ez az épület. Bár hosszú távon egy felújítás ráférne, de most bájos. Hát ez nagyon cuki. Itt minden nagyon cuki. A kutya az pluszba nagyon cuki. Egy kis hídon át sétálhattok tovább ebbe az udvarba, itt lehet enni, inni, például egy fánk 790 forint. A kenyérlángos pedig 2490. Nagyon hangulatos az egész a kis díszkivilágítással és dunai panorámával.
A Dunaparton sétálgattok, természetesen találtok jó fotópontokat, egy-két standot, ételt meg ajándéktárgyasat is, meg van műjégpálya. A műjégpálya használata helyi lakcímkártyával ingyenes, amúgy 1000 forint. És korcsolyabérlésre is van lehetőség, lakcímkártya nélkül 1500 forint gyerekeknek, felnőtteknek 2500, lakcímkártyával pedig 1000, illetve 2000 forint. Gödöllőhöz hasonlóan Szentendrén is van egy karácsonyi kiállítás és bolt, viszont itt annyian voltak már, hogy nem éreztem, hogy be szeretnék menni. Beültünk egy étterembe gulyáslevesezni, aztán kint a vásárban ettünk egy-egy kenyérlángost, amiből szerintem nagyon jó volt a választék, és nagyon tetszett, hogy kis kemencékben frissen sütötték rá a feltétet. Viszont tök jó lenne, ha lenne több ilyen kis álló vagy ülőhely, ahol kényelmesen meg lehet enni kis asztalkánál, amit vettünk. Az egyik kedvenc karácsonyi programom az Gödöllő, és azon belül is nyilván a Karácsonyház, ahova most picikét csaltam, mert még november elején vagyunk, hétköznap és délelőtt, hogy rendesen szét tudjak nézni és vásárolni, mert ez az elmúlt években nem jött össze, így decemberben, hétvégén az már esélytelen a nyugalom, sorban kell állni, viszont a Karácsonyház körül a hangulat nagyon jó olyankor. Ugye itt nem csak maga a Karácsonyház van, ahol az első emeleten, vagyis a földszinten díszeket tudsz vásárolni, az emeleten van egy karácsonymúzeum, hanem a Karácsonyház körül vannak kis bódék, itt most láttam, hogy van smashburger, meg lehet a szokásos karácsonyi mindenféle finomság, és hát Mikuláskor nyilván itt van a Mikulás, hétvégente a Grinch is szokott lenni, azt elvileg Facebookra mindig kírják, hogy mikor várható. Én az elmúlt időszakban bármikor jöttem, itt volt, de hát nyilván itt most novemberben hétköznap nincs itt. A Karácsonyházban brutális a dekorválaszték, ha itt nem találsz magadnak, akkor sehol. Viszont az árazás is magasabb, és darabáras termékekről beszélünk. Hát én azért találtam egy-két csodát, aminek nem bírtam ellenállni, viszont a hőmvágyott diótörő szobromat nem most vettem meg, nem itt fogom megvenni, mert ami tetszett, az csak 30 centis volt, és 20-valahány ezer forint, jó lesz nekem a Jüzből. Viszont ezek nagyon egyediek, és nagyon sok különböző stílusban találsz, tehát hogy a diszkókömbös Mikulástól a hóbalgóig mindent megtaláltok itt. Vettem is néhány dekort. Ha már Gödöllőn járunk, akkor Súlyán cukrászdáról is érdemes beszélni. De most itt egy kis szaloncukorválogatást vettem, nem magamnak, nagyikámnak. Egyet azért megkóstolok, a Dubaj csokisat. A Súlyán cukrászda meg azért érdekes, legalábbis nekem, mert az egyik kedvenc országtortámat ők készítették el annó, ezt már ne számoljuk ki, hogy hány éve, a szilva gombócot, és az szokott lenni a szülinapi tortám, és imádom, kóstoljátok meg, ha eddig nem tettétek. De nézzük ezt a Dubaj csokis csodát. Hát brutál édes, ez nem lesz a kedvencem. Amúgy Gödöllőn el lehet tölteni egy egész napot, van is fent egy tavalyi programvideóm, akkor a botanikus kertet néztük meg, és körülbelül ugyanebben az időszakban voltunk, úgyhogy már szintén nyitva volt a Karácsonyház is, valamint, ami a listán következő pontja, a fénykiállítás. A Grassalkovich kastély parkjában idén is megnyitott ez a Sisi és monarchia témájú fénykiállítás, hát ami egy ilyen extra giga, gicses, romantikus, családi, karácsonyi programnak tökéletes. Ide igazából annyi a plusz tippem, hogy vegyétek meg előre a jegyet, mert tavaly nagyon sokan ott helyszínen próbálták megvenni, és óriási sor volt nyitáskor, mi meg szépen besétáltunk mindenki mellett, úgyhogy érdemes előre tervezni. Nagyon tetszik ez a fénykiállítás, körülbelül egy ilyen 40 perc, 1 óra, amit rá kell szánni, körbe tudjátok kényelmesen sétálni. Jó, ha mindenki mindenhol akar fényképet készíteni és sorok vannak, akkor lehet, hogy hosszabb időt is el lehet tölteni, de mi azt hiszem ilyen
45-50 perc alatt körbejártuk, mert elölmentünk, de nekünk még nem kellett sorban állni. Fénykiállítások is nagyon jó, karácsonyi programok, picikét el lehet romantikázni, meg családi programnak is ideális. Ami nekem a kedvencem, az pár éve a Palatinus strandon a Lumina, azt hiszem úgy hívják a fénykiállítást, akkor a különböző országok és az utazás volt a téma, az zseniális volt. És ezen kívül tudom, hogy van még egy fénykiállítás, amit évről évre megrendeznek Budapesten, ez pedig a Füvészkertben, úgyhogy idén oda is el kéne néznem. És akkor megérkeztünk ide az egyik kedvenc karácsonyi vásáromra, ide a főtérhez. Itt van ingyenes jégkorcsolyapálya, rengeteg stand, itt is lehet mindenfélét vásárolni, és azért szeretem sokkal jobban, mint például a Vörösmarty teret vagy a Bazilikát, mert egyszerűen sokkal inkább azt érzem, hogy a helyi lakosságnak szól. Nézzük meg közelebbről! Itt aztán jól meg lettünk fegyelmezve, mert elővettem egy kamerát, és amúgy social media tartalmakat jöttünk forgatni az egyik standhoz, csak máshol meg vásároltam sajtot, nagyon finom sajtot, és gondoltam, hogy fényképezek ott is pár dolgot, az úriember megengedte, hogy fotózzam a standját, aztán jöttek a biztonsági őrök, hogy itt kamerát használni nem lehet. De most ebben az a vicces, hogy amúgy van fotópontjuk, tehát ezt nagyon okosan kitalálták. Telefonnal lehet videózni, fotózni, de kérdem én, a mai csúcskategóriás telefonok korában ki hoz ilyen szabályokat? Most már nem ez a kedvenc vásárom, újat kell keresni. De azt már nem idén. Hihetetlen, hogy ilyen gyorsan elszaladt ez az idő, fele annyi helyre nem volt időm és energiám elmenni, mint ahova terveztem. Úgyhogy ha egy kis hiányérzeted maradt, akkor itt a tavalyi videóm budapesti adventi vásárokat jártam körbe-körbe. Az árak már nem aktuálisak nyilván, de egy kis hangulatnak még jó lehet, valamint van egy győri program videóm is. Köszönöm, hogy velem tartottál!